van egy saját lelkünk mindenkinek, ez a lélek ahonnan jött, az aranykor volt. Tehát az ön lelke honnan eredendően jött, az aranykorból jött. Tehát az ember tudja, az emberi lélek tudja, hogy milyen az aranykor. Csak kérdés az, hogy az ön teste, amiben van egy olyan, hogy az elméjében egy olyan, hogy ego, hogy az ego az mennyire bírálja fölül azt, amit az ön lelke tud. És ahogy a lelke képes lenne arra, hogy úgy vigye az életét, ahogy önnek jó, csak az ember egója nem biztos, hogy ezt hagyja. És ugye egy kérdés van, hogy az egyén mennyibe tudja korlátozni, tehát korlátok közé helyezni a saját egóját. Főleg itt ugye a mai világban, amikor volt egy 20. század, ami semmi másról nem szólt, csak az egóépítésről, hiszen a 20. század előtt a nőknek nem volt egójuk. Tehát a nőknek nem volt egójuk a 20. század előtt. És ehhez képest hát elég szépen lett a hölgyeknek egójuk. Tehát a férfiaknak mindig volt. De a nőknek nem volt egójuk. És ahhoz képest ugye elég nagy egóval rendelkezik nagyon sok nő. Tehát az ego az nem hasznos, semmilyen szinten nem hasznos. Az ego az egyáltalán nem hasznos, az a reaktív elméből táplálkozik. Tehát a reaktív elméből. Mi az a reaktív elme? Azaz, ugye van a tudatosságunk, tehát a gondolkodás, az elménknek az egyik fele a gondolkodás, a tudatosság, a másik fele pedig egy nagy raktár, az ösztön, és amit ösztönösen csinálunk, illetve az érzelmeink. Tehát amikor érzelmi alapokon működünk, vagy érzelmi döntéseket hozunk, tehát most ne az olyan érzelemre gondoljanak, mint szeretet, mert az nem ott van. Jó? Tehát az nem az a rész. Tehát ne olyanra gondoljanak, hogy mondjuk empátia, mert az se ott van. Jó? Tehát az empátia az egy érzelem, csak az a tudatos részhez kapcsolódik. A szeretet egy érzelem, de az a tudatos részhez kapcsolódik. Nem a tudat alatti részhez kapcsolódik. Jó? Tehát nem ahhoz a nagy raktárhoz, ahova bement minden információ a születésünk pillanatától. Nem születésünk, fogantatásunk pillanatától. Tehát onnan, hogy megfogantunk, onnan mindent rögzít. Ez az elme rész, ez úgynevezett reaktív elme. No, szóval a lényeg az, hogy az ego az ebből a reaktív részből táplálkozik, és ösztönös védelmet, tehát ösztönös védelem érdekében van, tehát ösztönös védelem. Az ego miatt van a hatalommánia, csak hogy tudjuk. Tehát azok az emberek, akik ilyen hatalommániások, például mondok neveket, Gyurcsány, Orbán, jó, csak akiket elég jól ismeri a magyar nép, tehát ők hatalommániás emberek, de az ego miatt hatalommániás valaki. Jó, tehát az ego által lesz valaki hatalommániás. Az ego miatt van az, hogy bizonyos emberek nem elégednek meg bizonyos dolgokkal, szó szerint dolgokkal, anyagról beszélek, hanem sokkal több kell, mint ami az életéhez szükséges. Tehát minden embernek megvan az, hogy mennyi anyagra van szüksége az életéhez. Az anyaghoz tartozik a lakás, az élelmiszer, az autó, stb. A ruha.
Tehát mennyi anyagra van szüksége egy embernek, ez nem egyforma, ez változó, mondom szüksége, ami azt jelenti, hogy ha ennél a szükségletnél több anyagra van szüksége valakinek, most idézőjelben másodszor a szükség szót, akkor azt már az ego idézi elő. Érthető? Tehát azok a milliómosok, illetve milliárdosok, mert forint milliárdosok, dollár milliómosok vagy milliárdosok, azok mind az egójuk miatt érték el azt, amit értek el. Csak egy nagy baj van a túlzott anyagi javakkal. Az a nagy baj, hogy minél több ilyen van valakinek, tehát több anyaggal rendelkezik, annál jobban félti, hogy elveszíti. Tehát annál több félelme van annak az illetőnek. És nem mindegy, hogy az ember tudatosan cselekszik, tehát gondolkodva, vagy, ugye ez a jobb agyféltekénk, vagy a bal agyféltekével nem gondolkodik, hanem az érzelmi alapokon, ösztöni alapokon működve, az egóból működve tesz olyan dolgokat, amivel másoknak a hátrányára tesz dolgokat, vagy másoknak kárt okoz. Tehát amikor az ember egóból cselekszik, akkor nem olyan dolgot tesz, amivel biztos, hogy a többség érdekét szolgálja, hanem olyan dolgot tesz, ami a saját érdekét szolgálja elsősorban. Tehát elsősorban ha ez úgy lenne, hogy ha a saját érdekét is szolgálja, meg a többség érdekét is szolgálja, akkor ezzel nem lenne semmi gond. Csak most mondok egy példát, jó? Tudom én, mondjuk a Rockefeller az ugye olajból lett milliárdos, tehát ő volt Amerikában a legnagyobb olajmágnás, és a második világháború idején hoztak egy olyan törvényt, hogy mit tudom én hány százaléka lehet egy vállalatban egy tulajdonosnak az aránya ilyen olajvállalatban, és ezért ugye neki el kellett adni a részvényeit, és nem tudom, tudják-e, hogy milyen részvényekre cserélte? Tehát ő nem eladta, nem cserélte a részvényeket. Egészségügyi, tehát gyógyszergyárakkal cserélt. Tehát ami azt jelenti, hogy gyógyszergyárak vették meg az ő részvényeit, ő meg kereszt részvényvásárlás, ő meg megvette a gyógyszergyárak részvényeit, többek közt például az Eagle Farbennek a részvényeit, amely a Hitlert támogatta. Így van, tehát a Hitler támogatta, Hitlernek a hatalomjutását, meg nem csak a hatalomjutását, hanem a fegyverkezését, stb. Ez a gyógyszer, ez egy német gyógyszergyár volt, azt támogatta. Na szóval a lényeg az, hogy ez a fajta működés, ugye, amit a Rockefeller csinált, ugye az azzal elérte azt, hogy a gyógyszeripar az gyakorlatilag, mivel neki az olajiparban is volt érdekeltsége, meg már a gyógyszeriparban is volt érdekeltsége, elérte azt, hogy kikísérletezzék, hogy lehet vegyszerekből, méghozzá kőolajból gyógyszereket előállítani. Meg egyéb dolgokat is, de elsősorban akkor ugye a gyógyszerekről szólt a történet, és akkor elérték azt, ez megint csak tisztán ego, én csak az egóról beszélek, hogy neki még több pénze legyen, hogy
kőolajból lehessen gyógyszereket gyártani. Nem tudom, tudják-e, hogy gyógyszereknek az alapanyaga az a kőolaj. A legtöbb gyógyszernek az alapanyaga a kőolaj. És hát a kozmetikumoknak is, jó, de az egy más kérdés, mert most a gyógyszeriparról beszélünk, mert a gyógyszeriparnak úgy kéne működnie, hogy az emberek jobbulásáért működjön, tehát látszólag ő azt csinálja, hogy az embereket gyógyítja, de hogy lehet gyógyítani vegyszerrel valakit? Lehet gyógyítani, persze, tünetet szüntetni meg, de az nem gyógyítás, és utána lesz helyette másik két újabb tünete, amit úgy hívnak, hogy mellékhatás, így van, a vegyszer miatt, így van. És akkor képzeljék el, teljesen jó szándékúnak föltüntetve magát, ugye az emberek előtt, meg a világ előtt, de tisztán, hogyha jobban megnézi az ember, akkor tisztán csak hatalommánia és pénzéségről szól az egész történet, és így elérte ugye az, hogy neki még több milliárdja legyen, mint előtte volt. Egyébként az apjának úgy adott kölcsönt, a saját apjának, hogy uzsorakamatra. A saját apjának adott kölcsön uzsorakamatra. Vérében van. Rockefeller, persze. No szóval, nem tudom úgy, tehát világos-e, hogy azok az emberek, akik most milliárdosok, azok az egójuk által vezérelten indultak el ezen az úton, hatalommániától fűtve, mert ugye ma egy olyan világot élünk, hogy a vagyon egyenlő hatalom, így van. Tehát amekkora valakinek a vagyona, akkora a hatalma, nem? Hát most egy ilyen világot élünk. De ez mind azért történt meg, mert az egónak van egy ilyen fajta működése. Egyébként az ego az az ember túlélését szolgálná, mint az állatvilágban. Ugye az állatnak a túlélését szolgálta az ösztöne, hát nekünk is az egónk az az ösztönünk része. Ugye az állatnál nem egónak hívták, hanem ösztönnek, a magyar, vagyis a nyelvünkben meg ugye módosítottak rajta, az embernél már nem azt mondják, hogy ösztönből működik, hanem egóból működik. Lehet, hogy ez jobban hangzik, vagy nem tudom, de a lényeg az, hogy az ego az gyakorlatilag az ösztönt jelenti. Tehát hogyha megnézi ezt az ösztönös működést, akkor az ego alapú működést, akkor azt látja, hogy igazából minden háború okozója az ego volt. Minden konfliktus okozója az ego volt, családi konfliktusok, emberi konfliktusok okozója az ego. Mert az embernek van az egóból fakadóan egy olyan működése, hogy nekem van igaza. És vérre mennek emberek azért, hogy neki van igaza. Biztos ismerős a dolog, nem? Hát ez az ego működése, tehát az ego miatt működünk így. És az embernek meg kell tanulnia, hogyha be akar menni az aranykorba, meg kell tanulnia azt, hogy hogyan szabjon gátat a saját egójának. Tehát egyszerűen meg kell tanulni. Ez úgy működik, hogy ha jobb állapotban van az ember, akkor az ego az kevésbé tud működni. Ha rosszabb állapotban van, akkor egyre jobban működik, minél rosszabb állapotban van valaki, annál ego központúbb az illető, és egy bizonyos rezgés után az ego leáll.
Tehát az ego az nem magas rezgést sem tud működni, tehát hogyha az ember magas rezgésű, akkor az ego az nem működik, mert nem tud működni. De ehhez az embernek el kell érni azt, hogy magas frekvencián rezegjen.